Én is jöjjön. Jöjjön csak, itt valami kápa. Nem tudnám megközelapodni? Most jó? Nem lehet közelebb. Természetesen meg. Nem hallják? Gyerünk! Gyerünk! A valóság még ennél is érdekesebb. Csak? Kész! Használd minden érzékszervedet. Ez micsoda? Látod, a szemed nem mindig elég. Hallom, ízlik. Lukát csak hallása vezeti. Mégis felismeri osztálytársait, mert ismeri hangjukat. A megfigyelés után összehasonlítást végzünk és osztályozunk. A hasonlóságok és különbözőségek alapján csoportosítjuk az anyagokat. Megkülönböztetünk színtelen és színes anyagokat. Vannak folyószínek és szilárdok. És most nézzük, milyen kemény. Az acélkő megkarcolja az alumíniumlemet, az acél a keményebb. Melyik a nehezebb? Mérjük meg? Az összehasonlítás biztos módszere a mérés. A sajt a nehezebb, de büdösebb is. Igen, ez is összehasonlítás, de ez az, ami nem mérhető. A mérés egyik lépése a választott mértékegységgel való összehasonlítás. Így a tulajdonságot számmal is jellemezhetjük. Itt jégdarabokat melegítünk, és hogy ne várjunk olyan sokat, kicsit meggyorsítottuk az idő múlását. A jégből víz lesz, a vízből gőz. A víz, a jég, a gőz nem más anyag, csak állapotuk más halmaz állapotban vannak. A gázok kitöltik a rendelkezésükre álló teret. A folyadékok felveszik az edény alakját, de térfogatuk eközben nem változik. A szilárd testeknek saját alakjuk és állandó térfogatuk van. Ugyanez az anyag. Itt most a szentán, alacsony hőmérsékleten szilárd, magasabb hőmérsékleten már folyadék, még magasabb hőmérsékleten gáz. Ez az, ami éppen nem látható. Ezután most már nevezzük nevén a halmaz állapotváltozásokat. A nitrogén -196 Celsius fokon még folyadék, magasabb hőmérsékleten gáz, része a levegőnek. Forró. A vízgőz lecsapódik a hideg üvegszék falán. A folyadék lehűtve megszilárdul. De most bajban vagyunk. Vagy teljesen szilárd, vagy folyadék.
Az anyagok egy része nem sorolható be a merev halmaz állapotcsoportokba. Csoportosítsunk most másként. A vas és a kén kémiailag tiszta anyag. És mi történik, ha összekeverjük őket? Keveréket kapunk. Itt a csoportosítás újabb lehetősége. Tiszta víz. Vegyünk bele másik kémiailag tiszta anyagot, káliumdikromátot. Megint csak keverék keletkezik. Olga! Mit ez is bértített felvétel. A részszulfát kristály feloldódik. Részecskéi elkeverednek az oldószer részecskéivel. A kén és a vas keverékéből a mágnes csak a vasat vonza magához. A desztillációkor is csak fizikai változás történik. A keverékek, így az oldatok is fizikai változással szétválaszthatók összetevőikre. Az, ami drága jó vasként keverékünk. Mit csinálsz vele? A melegítéssel kémiai reakciót indítunk meg. Megérteztünk a kémiához. Na végre itt a kémia. A két anyagból egy másik anyag, vegyület keletkezik. És a vegyület már nem bontható fel fizikai módszerekkel. A kálium és a víz között kémiai reakció játszódik le. A higanyoxid oxigénre Ez az, ami nem látszik. és higanyra bomlik. A leszakkanó higany apró cseppekre szakad szét. A nagy csepp, a kis csepp is higany. Meddig aprózható úgy, hogy még ugyanaz az anyag maradjon. Egészen addig, amíg el nem jutunk a legkisebb egységig. Ez az atom. Itt látható a hexametylbenzol nevű molekula 2 milliószoros nagyítású képe. Az atomok nagyon parányiak, csak különleges módon észlelhető. Ezért játsszuk azt, hogy mi vagyunk az atomok. Itt minden atom egymaga rögtön szanaszé. Akkor ez egy nemes gáz. Legalábbis azt jelképezi. Egy pár, az már molekula. Hidrogéngáz, oxigéngáz, nitrogéngáz, Klórgáz. Ez valamilyen vegyület. Különböző atomokból áll. de persze, sárga szapkásokból és piros szapkásokból. Kicsit piros és sárga sapkások vannak, de nincs közöttük kötő. És akkor ez egy keverék. Itt valami történik a részecskék között. Ez a keveredés folyamata. Ez meg a párolgás. Látod, ott pont lecsapódott egy vízszepp.